Kakofónia. 75 esztendő a magyar zene hullám hosszán. Bielickiné Búzás Éva összeállítása. Kedves hallgatóink! Köszöntjük Önöket sorozatunk 133. adásában. Mai műsorunkban folytatjuk válogatásunkat az 1974-es év zenei eseményeiből, a tartalomból. Elhunyt David Oistrakh hegedűművész. Évfordulók. Frédéric Chopin 125 éve, Giacomo Puccini 50 éve halt meg. Bárdos Lajos köszöntése 75. születésnapján. A Magyar Rádióban megszólalt Kossuth Lajos hangja egy 1890-ben készült fonográf felvételről. Bemutatták Hidas Frigyes gyász zenéjének, Weber Abu Hassan című operájának és Grieg Ámol zongora versenyének rádió felvételét. És végül Vers és dal címmel elkezdődött az irodalmi és a zenei osztály közös sorozata. Műsorunkat Csajkovszki varázslatos hatású D-dur hegedű versenyének hangjaival kezdtük. David Oistrakh szólójával, a Philadelphiai Szimfonikus Zenekar előadásában Ormándy Jenő vezényletével. A gyönyörű muzsikát ezúttal egy szomorú esemény felidézése miatt szólaltattuk meg. Amsterdamban nagy sikerű hangversenye után két nappal, 1974. október 24-én váratlanul elhunyt David Oistrakh, a világhírű hegedűművész. Koporsóját hazaszállították Moszkvába. A gyásznapjaiban feleségéhez és fiához százával érkeztek a levelek, táviratok szinte az egész világból. Köztük Ormándy Jenőtől, a Philadelphiai Szimfonikus Zenekar vezetőjétől. A tragikus hír, hogy szeretett Dávidunk elhagyta Önt és Igort, elhagyta megszámlálhatatlan sok barátját és tisztelőjét, még aznap eljutott hozzánk. Amikor a gyászhírt bejelentettem a zenekarnak, amely annyira szerette őt, s amelyet Dávid is annyira szeretett, a muzsikusok megdöbbentek. Alig akartuk elhinni, hogy ez a nemes lelkű, csodálatos ember már nem él közöttünk. Emlékezésünket szándékosan kezdtük Ormándy Jenő, a magyar származású, Amerikában élő karmester levelével, hiszen David Oistrakhot barátság fűzte több hazai és világjáró muzsikusunkhoz. Magyarországhoz való kapcsolatáról Albert István többek között ezt írta. David Oistrakh pályájának történetéhez tartozik a magyar zene iránt tanúsított megbecsülése, a magyar zeneművészet kimagasló egyéniségeihez,
Elsősorban Bartók Bélához, Kodály Zoltánhoz, Flesch Károlyhoz és Szigeti Józsefhez fűződő vonzalma, vagy éppen személyes ismerettsége. David Oistrakh 1949. márciusában lépett föl először Budapesten, majd 1959-től csak nem két évenként visszatért. Pályája utolsó szakaszában nem csak szólistaként, ideális kamarazenészként, hanem karmesterként is ünnepelhettük. 1972. októberében hangversenyzett utoljára Budapesten. Halálával vége szakadt azoknak a bensőséges, meghitt, személyes jellegű kapcsolatoknak, melyek a század egyik legnagyobb hegedűsét a magyar muzsikusok és zenehallgatók táborához fűzte. David Oistrakh hegedűművész játékára az idősebb zenekedvelők még emlékeznek, a fiatalabbak pedig film és hangfelvételei alapján ismerhetik meg művészetét. De mennyivel nehezebb feltárni azt a művészi életpályát, amelyet Frédéric Chopin a 125 évvel korábban elhunyt lengyel zeneszerző járt be Varsó és Párizs utcáin. Róla csak az akkori kortársak emlékezései alapján alkothatunk véleményt. Példaként Heinrich Heine német költőt idézzük, aki 1838-ban egy párizsi újságban Bizalmas levelek címmel számolt be a zenei életről, és írásában a következő módon jellemezte Chopint. Nem mulaszthatom el, hogy szóljak egy pianistáról, Frédéric Chopinről, akit ma Liszt mellett a legjobban ünnepelnek. Lengyel hazája a nemes érzékenység képességével és történelmi türelemmel ajándékozta meg. Franciaországnak köszönheti a kifejezés könnyed eleganciáját, és a természettől kapta karcsú, tetszetős, kissé beteges külsejét, a legnemesebb szívet és zseniét. A zseni megjelölés minden vonatkozásban megilleti Chopint. Hangszerének virtuóza, de sohasem elégítené ki, ha csupán ujjainak könnyed mozgékonyságával aratna sikert. Ujjai csupán engedelmesen követik a lélek parancsát. Lelke pedig csak azoknak nyílik meg, akik a zenét nem csak fülükkel, hanem a lelkükkel is felfogják. Chopin a G-moll balladát, a négy közül az elsőt, 21 éves korában kezdte komponálni, de csak 5 évvel később jelent meg nyomtatásban. A Kotta kiadója találóan a Ballada szöveg nélkül címet írta a zene fölé. Valóban, a vallomásos zongora hang mögött egy énekmondó deklamációját érezzük. Hallgassuk meg nem csak a fülünkkel, hanem a lelkünkkel is Chopin G-moll balladájának részletét, az egyik legihletettebb előadója Ránki Dezső tolmácsolásában. Thank you.
Chopin szöveg nélküli balladája után felidézzük rádiunk Vers és dal című sorozatát. Az igényes műsor két gazdája, Albert Zsuzsa az irodalmi és Pap Márta a zenei osztály szerkesztője. A műsorban a kiválasztott versről irodalmár beszélt, majd a vers elemzéshez kapcsolódva zenetörténész mondta el, hogyan értelmezte a komponista, vagy esetleg több komponista a költeményt. Vers és dal, két művészeti ág, az irodalom és a zene sajátos érintkezési pontja. A költemény akár kiemelkedő remek mű, akár közepes alkotás, egy nagy zeneszerző kezében egyszerre forrássá, újabb műalkotás alapanyagává változik. A szeptember 27-i első adás témája Goethe Wanderers Nachtlied című remeke volt, amelyet Schubert, Schumann, Liszt és Wolf is megzenésített. A 8 soros versből több kitűnő fordítás készült. Tóth Árpád, Kosztolányi Dezső, Szabó Lőrinc és Vörös Sándor munkái a legismertebbek. Hallgassuk meg a költeményt magyarul, majd az eredeti német nyelvű vers Schubert által dallá komponált változatát, amelyről egyik méltatója azt írta, a Goethe vers 100 meg 100 megzenésítése közül a legszebb. Vándor íjj dala, Johann Wolfgang Goethe verse, fordította Tóth Árpád. Immár minden bércet csend ül, halklomb, alig érzed lendül, suhajt az éj, már búvik a berki madárka, te is nem sokára nyugszol, ne félj. október 1974-én Bárdos Lajost ünnepelték 75. születésnapján rádiónkban és az egész országban. Az egyik újságban így köszöntötték. Alig ha akad az országnak olyan zuga, ahol ne ünnepelnék Bárdos Lajos 75. születésnapját. Művészek, pedagógusok, kórusok, iskolák, intézetek készülnek október 1-ére. Aki valaha is tanítványi vagy beszélgetési közelségbe jutott hozzá, úhatatlanul is vonzásába került. Életre szóló ajándékként melengeti magában Bárdos Lajos sugárzó emberségét,
jellemformáló bölcsességét, minden viharokon átsegítő humorát. 41 évig volt a Zeneakadémia tanára. Nyugdíjaztatását is csak azért kérte, hogy még többet dolgozhasson. Maga szabta kötetlen munkaidejében, éjjel és nappal. Zenetudományi munkássága épp a legutóbbi években virágzott ki. Kutatásai, tanulmányai nagy feltűnést keltettek. Tudjuk, hogy fáradhatatlanul rója ma is az országot. Előadásokat tart, kórusokat patronál. 11 gyermek édesapja, 34 unoka nagyapja, és az egész ország Bárdos Lajosa. Bárdos Lajos legendás karnagy volt. Mindazok, akik valamelyik kórusában részt vettek, vagy egy dalos találkozó záró számaként Kodály nagyhatású Forra Világ című kórusát énekelték az ő vezényletével, azok soha nem felejtik el az élményt. Énekkarok számára nagyon sok művet komponált, amelyek közül kettőt emelünk ki. Elsőként a vallásos témájú Himnusz Szent Ceciliához című kórusművét szólaltatjuk meg. Cecília római patricius családból származott, és hitéért vértanú halált halt. Az egyházi zenészek védőszentjüket tisztelik benne, orgonával vagy egyéb hangszerekkel ábrázolják. Bárdos Lajos fiatal karnagykorában a budapesti Cecília kórust vezette, ez a himnusz talán az ő emléküket is felidézi.
Bárdos Lajos alkotásainak másik forrása az egyházi zenén kívül a magyar népdal volt. A 20-as évektől kezdve készített népdal feldolgozásokat énekkarok számára, közöttük sokak könnyen énekelhető, és pedagógiai célzattal az igényesebb kórusmű is. Bárdos Lajos feldolgozásai közül hallgassuk meg a népszerű Kossuth nótákat. Kossuth Lajos! Nem véletlenül szólaltattuk meg Bárdos Lajos feldolgozásában a Kossuth nótát, hiszen az 1974-es esztendő krónikájához tartozik egy szenzációs fonográf felvétel bemutatása is. Hegyi Füstös István, az egykori legendás műsor készítő, augusztus 17-én szólaltatta meg rádiónkban Kossuth Lajos hangját. Íme a történet. Az Országos Széchenyi Könyvtár zeneműtárának egyik fiókjából került elő az a viaszhenger, amelyen Kossuth Lajos nyilatkozott abból az alkalomból, hogy a Honban szobrot emeltek az aradi vértanúk emlékének. Megtalálták az írásbeli bizonyítékot is, Kossuth kézzel írott beszédét, a fonográf példány szövegét, és egy tanúsítványt arról, hogy 1890. szeptember 20-án olvasta fel szövegét Edison masinájába. Kossuth a szabadságharc leverése után 1849. augusztus 17-én hagyta el az országot, tehát a beszéd rögzítésének idején már 41 éve távol élt hazájától emigrációban. Az írások alapján vélhetőleg 4 viaszhengerre rögzítették a torinói beszédet. Sztanó Pál, a Magyar Tudományos Akadémia technikai munkatársa, csak a 4. hengert tudta magnetofon szalagra átmenteni, ezért Kossuth beszédének csupán a végét lehetett a rádióadásban lejátszani. Alig több, mint 1 perc a töredék, és sajnos úgy hangzik, mintha erős szél zúgása, esőpaskolás kísérné. Az érthetőség kedvéért először Rádai Imre felolvasásában hallgassuk meg Kossuth Lajos beszédének részletét, majd megszólal a 88 esztendős turini remete hangja. Legyenek a szent emlékű vértanúk megáldottak poraikban, szellemeikben, a honszabadság istenének legjobb áldásaival az örökké valóságon keresztül. Engem, ki nem borulhatok le a magyar Golgota porába, engem október 6-a térdeimre borulva fog hontalanságom remete lakában látni, amint az engem kitagadott hazafelé nyújtva agkarjaimat, a hála hű érzelmeivel áldom a véltanúk szent emlékét, hűségükért a haza iránt, s a magasztos példáért, amelyet az utódoknak adtanak. S buzgó imával kérem a magyarok istenét, hogy tegye diadalmassá a velőkig ható szózatot, mely Hungária ajkairól a magyar nemzethez zeng. Úgy legyen, ámen. Thank you.
Hazájától távol megöregedett nagy magyar hazafi, Kossuth Lajos szellemének megidézése után emlékezzünk történelmünk másik gyászos korszakára, 1943. januárjára, amikor az oroszországi Donkanyarban 200 ezer magyar katonának kellett harcolni egy értelmetlen háborúban. 35 fokos hidegben, hiányos öltözékben, megfelelő táplálkozás nélkül, rossz felszereléssel. Két hét alatt a második magyar hadseregből mintegy 150 ezeren meghaltak, megfagytak, megsebesültek, fogságba estek. A tragikus esemény 30 éves évfordulóján jelent meg Nemes Kürti István Requiem egy hadseregért című könyve. Emű felhasználásával Hidas Frigyes zeneszerző gyászzenét komponált. Lehel György karmester vállalta a mű felvételét a rádióban, amelyre később így emlékezett. A Doni hadsereg tragédiájáról beszélni nem volt szokás, még 1974-ben sem. Sőt, requiemet írni, zenében elsíratni őket, hát ez inkább tiltott dolognak számított. Hidas Frigyes azonban volt olyan, most mit mondjak, bátor, vagy megszállott, vagy elhivatott, hogy írt egy kantátát az elpusztult magyar hadsereg emlékére. Minden esetre Hidast nagyra becsülöm, mert a folyton változó világban soha másra nem hallgatott, csak arra, ami belőle szólt. Hű maradt önmagához. Hidas Frigyes gyászzene című műve 1974. október 16-án a Budapesti Művészeti Hetek alkalmával hangzott el a rádióban, bemutatjuk új felvételeinket címszó alatt. A Requiemet Palcsó Sándor, Miller Lajos, Sólyom Nagy Sándor, valamint a rádió ének és zenekara szólaltatta meg. A karmester pedig, mint a legtöbb magyar mű bemutatásakor, Lehel György volt. Érdekes módon a kritikusok elhallgatták a bemutató tényét. Csupán Kró Györgynek az Új Zenei Újságban elhangzott méltató soraiból idézhetünk. A gyászzene különleges requiem a Doni II. Magyar Hadsereg katonáinak emlékére. Ez magyarázza szövegének, felépítésének sajátosságát, egyedi műfaját. A nyitó és záró kórus latin nyelven van jelen Hidas művében, de közé ékelődik magyar szöveg is, amelyet a zeneszerző Nemes Kürti István jól ismert könyvéből állított össze librettóként, és amely kizárólagos alapja az öttételes gyászzene három középső tételének. A mű vádirat egy letűnt kor ellen és hitvallásszerű, vonzó emberi megnyilatkozás.
halottak zöme. A nincstelenek, parasztok és kisemberek tömege, akiknek nagyon nehéz megmagyarázni, hogy miért küzd 2000 kilométerre a határokon túl. A legénységben az az érzés alakult ki, hogy ez a hadsereg a dom mellett a haza részéről sorsára lett bízva. Sok fegyvertelen ember. Üzemanyag helyzetünk síralmas, egyik óráról a másikra élünk, még az utánszállításban is. Az augusztus 20-i ünnepi műsorban mutatta be rádiónk legújabb felvételét, Weber Abu Hassan című operáját, amely először hangzott el magyarul, Oberfrank Géza karmester fordításában. Karl Maria von Weber német zeneszerző 1786 és 1826 között a zenetörténeti időrend szerint Mozart után és Wagner előtt mindössze 40 évig élt. Szülei vándorszínészek voltak, és maga is ezt a kalandos, zaklatott életmódot élte. Weber 10 éves korától kezdve komponált, s bár életének javarészét úton töltötte, kevés ideje maradt zeneszerzésre, mégis 8 opera, 2 szimfónia, misék, kantáták, versenyművek, rengeteg dal, jelentős írásművek és kötetnyi levelezés, azaz jelentős életmű maradt utána. A Bűvös vadász című operája repertoár darab lett Európa minden dalszínházában. Weber sziporkázó, humorú, fiatalkori vígoperája, az Abu Hassan története, a mesés keleten az 1001 éjszaka Bagdadjában játszódik. A darabban a kórusokon kívül csupán 3 énekes működik közre, a többi prózai szerep. A magyar szövegű rádió felvételen László Margit, Rozsos István és Várhelyi Endre énekel. A rádió éneki zenekarát Oberfrank Géza vezényli. Szólaljon meg egy részlet a Nívó díjjal jutalmazott produkcióból. Szívem lépte klár, érzem a vállom, és köszönet, kínos helyzet, kínos a helyzet, én azt hiszem végig, hogy is nyerem a képet, kerget, csak az ég segítheti, semmi kétség, csak az ég segítheti, segít. El a fejjel, te csak nyelvelj, mi a baj? Még jó, hogy kérded, szörnyen félek. Ugyan kérlek, a szkibátor nem veszít.
szívem úgy verszíte reszket. Baj nem ér, csak meghalunk. Nagyik már jönnek, ott a szultán, s asszonyunk. Nagyik már jönnek, érzem szívem jégi termed. Jaj, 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 hova fussak, mert ne menjek. Gyorsan, gyorsan, játszd a holtat. Félek már, és az vagyok. Én is szépen meghalok, várjon víg a bélet holnap. Félek, búzsapár vagy rá. Csöndet, csöndet, jó éjszakát. Jó éjszakát. Jó éjszakát. Műsorunkat folytassuk még operával. 1974. november 29-én emlékezett a zenei világ Giacomo Puccini halálának 50. évfordulójára. A nagy olasz operaszerző, ha tehette, részt vett műveinek betanításában a világ minden táján, így Budapesten is. Puccini 3 alkalommal járt a magyar fővárosban, amelyről Pap Viktor zenetörténész 1935-ben megjelent könyvében így számolt be. Puccini 1894 márciusában járt itt először. Nikis Artúr igazgatta operaházunkat, aki lelkesedéssel tanította be a Manon Lescaut partitúráját. Az akkor 36 éves Puccini már az első próbán átvette a zenei és a színpadi rész vezetését. De volt is siker. A szerzőt és a főbb szereplők közül Ábrányinét, Arányit, Takácsot s a vezénylő Nikist ünnepelte a közönség. Második alkalommal 1906 májusában járt Pesten Puccini, amikor Pillangó kisasszony című operáját mutatták be, címszerepben Szamosi Elzával, olyan magasrendű előadásban, mely nagyban hozzájárult az opera világsikeréhez. Külföldi színházak vezetői közül sokan jöttek megnézni a magyar előadást, s vitték a darabot országról országra. 1912. február-márciusában járt nálunk harmadszor Puccini, amikor a Nyugat lánya című operáját tanította be operaházunkban. A címszerepet ekkor is Szamosi Elzára bízta, kinek éneklése annyira elragadta, hogy magával vitte az amerikai bemutatókra is. Az opera bemutatók sikerét rendszerint nagy vacsorákkal ünnepelték meg. Az egyik ilyen lakomán Puccini megköszönte a közreműködő művészek nagyszerű munkáját, majd így folytatta. Poharamat Kossuth Lajos hazájának felvirágzására és boldog jövőjére ürítem. Mi, olaszok, szeretjük a magyarokat, mert lelkünknek rokonai a művészi szép iránti fogékonyságban és a művészetek lelkes kultuszában. De térjünk vissza az 1974-es esztendőhöz. Rádiónkban Puccini halálának 50. évfordulója alkalmából műsorra tűzték
egy kivételével a zeneszerző valamennyi színpadi művét. A sort a befejezetlenül maradt Turandot zárta. Csendő jön fel most is a mester által komponált utolsó jelenet, Liu halála. Előtte még felidézzük Fajt Tibor Puccini című könyve alapján a zeneszerző életének egy gyötrődéssel teli időszakát. Zenei körökben félelmetes hírt kezdenek suttogni. Puccini halálos beteg. Azt rebesgetik, rákja van. Arturo Toscanini a híres karmester fülébe is eljut a hír, megszakítja munkáját, azonnal autóba ül, hogy meglátogassa Puccinit. A maestro szeretettel öleli át barátját. Nincs többé hangom, suttogja. Toscanini, hogy áthidalja a kínos beszélgetést, a Turandot partitúráját kéri, és az egyes részeket kezdi elemezni. A harmadik felvonásnál, mikor Liu halál jelenetének végső hangjaihoz érnek, a hangszerelés eddig jutott, Puccini hirtelen elkomorodik, és inkább csak magának suttogja, és ha befejezetlen marad, hogyan zárulhatna a harmadik felvonás? Ebben az esetben maradjon a mű így, és amikor a zene ehhez a részhez ér, úgy is leáll a zenekar, s valaki majd a Rivaldára lép, és így szól a nézőkhöz, az opera befejezetlen, mert ennél a résznél meghalt a mester. Thank you.
A Rádióiságban jelent meg a Hanglemezek rádiós felvételekről című írás, amely így kezdődik. Rádió és hanglemezgyártó, a két zenét terjesztő intézmény aligha lehet meg egymás kölcsönös segítsége nélkül. A rádió rendszeresen tűzi műsorára az új hanglemez felvételeket, a hanglemezgyártás pedig gyakran kap a rádiótól archív szalagokat, új felvételeket, vagy felvételi lehetőséget, stúdiót, hangmérnököt, zenei rendezőt. Rádió felvételről készült Jandó Jenő első hanglemeze is, amelyen Grieg A-moll és Ravel G-dur zongora versenyét játszotta. Rádiónk 1973-ban megtartott zongora versenyén Jandó Jenő nyerte el az első díjat. Ekkor alakult ki a művész és a rádiózenekar szerencsés kapcsolata, melynek eredményeként készült el a két versenymű hangfelvétele Jancsovics Antal vezényletével. Műsorunk végén Csendőjön fele hanglemezről Edvard Grieg zongora versenyének részlete Jandó Jenő szólójával. A norvég zeneszerző 1870-ben komponált muzsikája ma is szívet melengető érzéssel, friss energiával, derűs hangulattal ajándékozza meg hallgatóit. Az örökzöld muzsika hangjaival búcsúzunk. A viszonthallásra!
rádiofónia. 75 esztendő a magyar zene hullám hosszán, 1925-től 2000-ig. Bielickiné Búzás Éva összeállítása hangzott el. Közreműködött Zahorán Adrienn és Korbuj Péter. A szerkesztő Varga Ferenc.